Isten nyugosztalja, bárhol is legyen. Tudom, hogy a felesége most valamiféle megállapodást köt a Texasi Egyetemmel. 1982-ben egy amerikai haditengerészeti fedélzeti mérnök kényszerleszállást hajtott végre egy Antarktisz gerincen, és meglátott valamit a jégben, aminek ott nem lett volna szabad lennie. Geometrikus, szögletes, hatalmas valamit, ami sem nem jégből, sem nem kőből készült. Azt a parancsot kapta, hogy soha ne beszéljen róla. Aláírta a papírokat. Majdnem 20 évig őrizte a titkot. Aztán halála előtt felvette a telefont, és felhívott egy embert, az Emmy-díjas oknyomozó újságírót, Linda Moulton Howe-t. A nő felvette minden szavát, aztán várt. Brian, mikor kerültél a haditengerészethez? És hogyan kerültél az Antarktiszra? 1976. júliusában bevonultam. Ahhoz, hogy az Antarktiszra menj, önkéntesnek kell jelentkezned. Ez nem egy olyan szolgálati hely, ahová parancsot kapsz. Sikerült parancsot kapnom az Antarktisz fejlesztési osztag 6-os kötelékéhez, amit VXE6-nak hívtak, mert a következő 25 évben több tanú is jelentkezett, haditengerészeti személyzet, tudósok, vállalkozók, NORAD tisztek, akik mindannyian ugyanazon dolog darabjait írták le, az antarktiszi jég alatt eltemetve. Mindegyiküket elhallgattatták, mindegyiküket egyenként eldöntötték, mielőtt meghaltak, hogy Linda az egyetlen ember, akiben megbíznak, és akiben elmondhatják a világnak. Most, 81 évesen, Linda végre összegyűjtött minden tanúvallomást, minden koordinátát, minden titkosított részletet és beszél. És azt mondta, mielőtt meghalok, el kell mondanom az igazat, mert azok az emberek, akik ezeket a dolgokat elmondták nekem, haldoklanak, és ha nem osztom meg velük, amit feltártak, ez a tudás is velünk együtt hal meg. Ezt találták. A férfi a hegygerincen. 1982-t írtunk. Egy haditengerészeti fedélzeti mérnök, akinek a nevét Linda a mai napig védi, egy rutinszerű ellátmányszállításon vett részt a McMurdo állomásról egy távoli kutatótáborba, mélyen az Antarktisz belsejében. Valahol a jégtakaró felett egy berendezés meghibásodása arra kényszerítette a legénységet, hogy korán leszálljon egy kitett gerincen. A szél kalapálta a törzset. Olyan alacsony hőmérséklet volt, hogy a fedetlen bőr másodpercek alatt megégett. Az a fajta hely, ahol megjavítod, ami elromlott, és távozol. De amíg a legénység a javításokon dolgozott, a fedélzeti mérnök kinézett a gerincen át, és megállt. Valami nem volt rendben a tájjal. Egy távoli emelkedőn olyan alakzatok törték meg a horizontot, amelyek nem tartoztak oda. Geometrikusak, szimmetrikusak, túl szabályosak, túl szögletesek, túl pontosak ahhoz, hogy jégképződmények legyenek. Közelebb lépett, elég közel ahhoz, hogy lássa egy hatalmas építmény tetejére emlékeztető dolgot, amely részben fedetlen volt ott, ahol a szél és az idő lefosztotta a jeget. Szögletes volt, tömör, és valami nyilvánvalóan nem természetes anyagból készült. Mielőtt elérhette volna, a rádió recsegett. Parancsok. Azonnal térjenek vissza McMurdohoz. Nincs magyarázat, nincs vita. Amikor leszálltak, hírszerző tisztek vártak. A személyzetet szétválasztották, egyenként kikérdezték őket, és közölték velük, hogy a repülési naplójuk mostantól titkosított. Aláírták a további titoktartási megállapodásokat, és egyetlen utasítást kaptak. Ez soha nem történt meg. Nos, a következőket kell megértened Linda Moultonról. Nem egy összeesküvés elmélethívő YouTube csatornával. Emmy-díjas oknyomozó újságíró, aki több mint 4 évtizedet töltött katonai személyzettel, tudósokkal és kormánytisztviselőkkel készített interjúkat. Karrierjét dokumentált bizonyítékokra, ellenőrzött referenciákra és alátámasztható forrásokra építette. Amikor a fedélzeti mérnök 1998-ban felvette vele a kapcsolatot, miután 70-es éveiben nyugdíjba vonult, és tudta, hogy fogy az ideje, nem sietett a publikálással. Órákon át interjú volta meg. Ellenőrizte a szolgálati nyilvántartását. Megerősítette a képesítését. A beszámolója tartalmazta a pontos koordinátákat, dátumokat és a járaton tartózkodó többi személyzeti tag nevét. Minden rendben volt. De Linda tudta, hogy egyetlen tanú nem elég, ezért elraktározta a vallomását. Senkinek sem szólt, és várt. Fogalma sem volt, mi fog elkezdődni. Ha ettől már feláll a hátad hátán a szőr, iratkozz fel,
mert ami ezután következik, az egy bemelegítésnek tűnik. A minta. A következő 20 évben egymás után jöttek hozzá. Katonai személyzet, tudósok, vállalkozók, olyan emberek, akiknek semmi közük nem volt egymáshoz, akik soha nem találkoztak, akik különböző évtizedekben különböző bázisokon állomásoztak, mindannyian ugyanazt a lehetetlen történetet mesélték Lindának. Egy geofizikus, aki jégen áthatoló radaros felméréseket végzett, összeszorított állkapoccsal és alig suttogó hangon ült Lindával szemben. Üregeket talált a jég alatt, nem kis zsebeket, hanem hatalmas üregeket, geometriailag szabályosakat, túl mélyeket és túl struktúráltakat ahhoz, hogy természetes barlangok legyenek. Amikor megjelölte az adatokat, a felettesének elsápadt az arca. A leolvasott anyagokat órákon belül osztályozták. Az egész csapatát áthelyezték. Soha többé nem látta ezeket az adatokat. Egy haditengerészeti CB építő zászlóalj beszámolója szerint egy titkos ásatási helyszínre vezényelték, mérföldekre minden hivatalos kutatóállomástól. Semmi tudományos eligazítás, semmi jégmagvizsgálat, csak egyenesen lefelé fúrás. És az akna alján meglátott valamit, amitől összeszorult a gyomra. Fémszerkezetek, mesterségesnek tűnő falak, túl sima, túl szándékos, túl tökéletes felületek ahhoz, hogy geológiaiak legyenek. Rájuk merett, és azt gondolta, valaki építette ezt. Egy tudós az argentin Esperanza bázisról elmondta Lindának, hogy a kutatócsoportok időnként több mint 12 nulla éves jégmagokból vett tárgyakat emeltek ki. Minden egyes alkalommal katonai személyzet érkezett, elkobozta a mintákat és eltüntette őket. Sem naplók, sem jelentések, sem publikált tanulmányok nem készültek. Elment. Egy pilóta, aki bevetéseket repült a kontinensen, leírt egy repülési tilalmi zónát, amely egyetlen nyilvános térképen sem szerepelt. Egy teljes korlátozott terület, ahol a polgári repülések tilosak, a katonai repülésekhez pedig olyan engedélyszintek szükségesek, amelyekkel szinte senki sem rendelkezett. Amikor megkérdezte a felettesét, mi van odalent, a válasz rövid volt. Bizalmas kutatás. Ne kérdezősködj, ezek az emberek egyike sem ismerte egymást. Egyikük sem látta Linda többi interjúját. De minden tanúvallomás ugyanarra a következtetésre jutott. Valami ősi és struktúrált dolog van eltemetve az antarktiszi jég alatt, és több kormány is tudott róla. Linda mindezekkel a beszámolókkal az asztalán ült, és érezte annak súlyát, amit a kezében tartott. Ez nem egyetlen történet volt. Ez egy minta volt. Egy minta, amit nem tudott figyelmen kívül hagyni, és még nem tudott bizonyítani. De aztán valaki felvette vele a kapcsolatot, aki mindent megváltoztatott. A tanúvallomás, ami mindent megváltoztatott. 2016-ot írtunk. Linda üzenetet kapott valakitől, akit később a leghitelesebb forrásként nevezett meg, akit valaha is interjú volt pályafutása során. Egy nyugdíjas NORAD-tiszttől. Titkosított felmentés. Egy antarktiszi művelet része a 2000-es évek elején, amely nem szerepel nyilvános feljegyzésekben. Az ő személyazonosságát Linda mindenki másnál hevesebben őrizte. Amikor beszélni kezdett, Linda elhallgatott, mert amit leírt, nem csak kiegészítette a korábbi vallomásokat. Össze is kötötte őket. Minden elszigetelt beszámoló, minden töredék, minden megmagyarázhatatlan részlet 20 évnyi interjúból hirtelen a helyére rögzült, mint egy gépezet darabjai, amelyek összekattantak. Elmondása szerint a tájékoztatása és a személyesen látottak alapján a nyugat-antarktiszi jégtakaró alatt körülbelül 2 méter mélységben több mesterséges eredetű építmény található. Nem geológiai anomáliák, nem jégképződmények, nem semmi, aminek helye lenne bármelyik geológiai tankönyvben. Valaki által épített építmények. Szándékkal és precízséggel tervezték. És öregek, sokkal idősebbek, mint a jég, ami eltemette őket. Megelőzik az utolsó jégkorszakot, ami azt jelenti, hogy akkor alakultak ki, amikor az Antarktisz egy zöld, mérsékelt övi kontinens volt folyókkal és erdőkkel.
több mint 12,0 évvel ezelőtt. Hadd érjem ezt egy pillanatra. Több mint 12,0 évvel. Ez több ezer évvel Szumer előtt van. Évezredekkel az első egyiptomi dinasztia előtt, minden olyan civilizáció előtt, amelyet valaha ősinek neveztünk. Azt mondta Lindának, hogy ezeket az építményeket először az 1940-es években fedezték fel a magasugrás hadművelet során, a Richard Byrd admirális vezette hatalmas 1946-1947-es antarktiszi expedíció során. Hivatalosan a küldetés kutatóbázisok létrehozásáról és a személyzet sarkvidéki körülményekre való kiképzéséről szólt. A titkos valóság e forrás szerint egészen más volt. Szeizmikus felmérések, amelyek mélyen a jég alatt olyan anomáliákat észleltek, amelyeket senki sem tudott megmagyarázni, és amelyekről senkinek sem volt szabad beszélnie. És itt jön az a rész, aminek meg kell állítania. Azóta több mint 7 évtizede az Egyesült Államok, Oroszország és újabban Kína is titkos feltáró műveleteket folytat az Antarktiszon. Nem olyan kutatásokat, feltárásokat, régészeti ásatásokat és technológiai feltárásokat, amelyeket teljesen elkülönítve végeznek az antarktiszi szerződés keretében működő, nyilvános tudományos programoktól. A építmények, mondta Lindának, nem kicsik, nem előőrsök. Amit találtak, egy kiterjedt városi komplexumnak, épületeknek, infrastruktúrának, technológiának tűnik, ami egy olyan fejlett civilizációra utal, amely megkérdőjelezi az emberi történelemmel kapcsolatos összes feltételezésünket. Egyes területek természetes jégbarlangokon keresztül közelíthetők meg, ahol a gleccserek változása nyílásokat hozott létre. Más területekre rutinszerű tudományos kutatásnak álcázott fúrási műveletekkel lehet eljutni, és a technológiát ezekből a szerkezetekből vonják ki. Fordítsanak erre nagy figyelmet. Némelyik még mindig működik, nem mindent értünk, de működőképes eszközöket találtak, és jelenleg titkosított létesítményekben vizsgálnak. Linda feltette a kérdést, amit bármelyik újságíró feltenne. Bizonyítsd be. A tiszt megadta a koordinátákat. Belső dokumentumokat is átadott, amelyeket szerkesztettek, de amelyekben a titkosított projektek megnevezései pontosan az általa leírt helyszíneken szerepeltek. És megadta a neveket, a műveletekben résztvevő többi személyzetet, azokat az embereket, akiket megtalálhatott, akiket felhívhatott. De Linda nem tudott kiverni a fejéből a saját elméje másik végén lévő csendet. 20 év szétszórt vallomása egyetlen történetté vált. És ez a történet nagyobb volt, mint bármi, amit valaha is kivizsgált. Amit akkor még nem tudott, az az volt, hogy a legzavarba ejtőbb tanúvallomás még mindig váratott magára. Amit találtak egy katonai vállalkozó belsejében, aki 2003-ban egy titkos fúrási műveleten dolgozott, beleegyezett, hogy beszél Lindával, de csak azért, mert haldoklott. Rákterminál, és nem vihette magával a sírba, amit látott. Leírta, hogy leeresztették egy jégaknába, amelyet azért fúrtak, hogy hozzáférjenek ahhoz, amit az eligazításán geológiai anomáliának nevezett. A süllyedés lassú volt, a platform nyikorgott a súlya alatt, ahogy lábról lábra mélyebbre zuhant az aknába. A nappali fény fent fényes érmévé zsugorodott, majd semmivé. A falak jégből álltak, fehérek, kék erekkel borítottak, jellegtelenek. Teljes volt a hideg. Csak a csörlő zümmögése és a saját légzése visszhangzott az akna falairól. Aztán több mint 1 mérfölddel lejjebb valami megváltozott. A jég megállt. Nem fokozatosan, véget ért. A falak valami simává, szinte fémessé változtak. Egy halványan csillogó felületté, amely megcsillant a fejlámpáján. Egy felületté, amelynek semmi keresnivalója nem lett volna 1 mérfölddel az antarktiszi jégtakaró alatt. A hőmérséklet másnak érződött. Az akusztika megváltozott. Még a levegőnek is más volt a minősége, mintha egyik szobából a másikba léptünk volna. Lelépett a peronról egy üregbe, ami egyértelműen félreérthetetlenül nem volt természetes. A tér megnyílt körülötte. Hatalmas volt.
Jelzések voltak a falakon, szimbólumok, geometrikus minták, amelyekhez foghatót még egyetlen írásrendszer sem látott a csapatában. A csapat csendben állt, zseblámpák fénye hasított át egy évezredek óta megzavaratlan sötétségen. Aztán meglátta a távoli falba illesztve. Egy ajtó, nem repedés, nem rés. Egy előre megépített bejárat, szándékosan keretezve, valahova mélyebbre vezetve. Remegett a keze. Érezte a pulzusát a torkában. A csapatnak nem volt felhatalmazása tovább menni. Ehhez olyan szintű biztonsági szintre volt szükség, amilyennel egyikük sem rendelkezett. De figyelte, ahogy a tudósok és a katonai személyzet speciális felszerelésben készül a belépésre. Olyan emberek nyugodt hatékonyságával mozogtak, akik már csináltak ilyet korábban. Visszaküldték a felszínre. Jelentős bónuszt kapott, titoktartási megállapodást írt alá, amely büntető eljárással fenyegetett, és évekig csendben hordozta magával, amit látott, amíg a rákdiagnózis értelmetlenné nem tette a titkolózást. Azt mondta Lindának: az embereknek tudniuk kell, hogy találtunk valamit odalent. Valamit, ami mindent megváltoztat, amit a történelemről tudni vélünk. Most pedig figyelje meg, mit tárt fel Linda nyomozása. Mert a tanúvallomások nem álltak meg, felgyorsultak. Egy műholdkép elemző elmondta neki, hogy látta, ahogy bizonyos antarktiszi koordinátákat digitálisan kitöröltek a nyilvános adatokból. Nem csak csökkentették a felbontásukat, hanem aktívan eltakarták, elmosták, kitörölték őket. Látta az eredetieket a feldolgozás előtt. Téglalap alakú alakzatok, mesterségesnek tűnő képződmények. Az asztalánál ült, és olyan építményeket bámult, amelyeknek nem szabadna létezniük. És amikor felvetette a feletteseinek, azt mondták neki, hogy ezek a területek speciális hozzáférési protokollok hatálya alá tartoznak, ez nem az ő dolga. Egy anyagtudós, aki röviden elemezte az antarktiszi kiemelő műveletekből származó mintákat, olyan ötvözeteket írt le, amelyek semmivel sem illeszkedtek egyetlen ismert adatbázisban sem. A korrózióállóság hihetetlen. A szilárdsági arányok, amelyeknek nem szabadna lehetségesnek lenniük. Olyan gyártási jellemzőket találtak, amelyeket a jelenlegi technológia nem tud reprodukálni. Az NSF Antarktisz programjának logisztikai koordinátora olyan berendezés jegyzékeket talált, amelyek egyetlen ismert kutatási küldetéshez sem illeszkedtek. Ipari ásatási eszközök, lezárt szállítókonténerek fegyveres katonai kísérettel, a Védelmi Minisztérium csatornáin keresztül teljes mértékben a tudományos felügyeleten kívül irányított szállítmányok. Minden új tanú valami nyugtalanítóbbat adott hozzá, mint az előző. Falakba vésett szimbólumok, amelyeket egyetlen csapat nyelvésze sem tudott megfejteni. Elektronikus berendezések, amelyek bizonyos ásatási helyszínek közelében megzavarodtak, forgó műszerek, azonosíthatatlan forrású elektromágneses interferencia miatti hirtelen leolvasások, majd az állítás, amely sok hullámokat küldött Linda teljes hálózatán keresztül. Több forrás egymástól függetlenül megerősítette, hogy a megtalált tárgyakat titkosított amerikai létesítményekbe szállították visszafejtés céljából, nem pedig a visszafejtés tanulmányozása céljából. A kép már nem volt töredékes, hatalmas volt, és sikoltozott, hogy elmeséljék, de elmesélni azt jelentette, hogy kockáztatja mindazt, amit Linda 40 év alatt felépített. A csend. 2020-ra Lindának több mint 15 hiteles tanúvallomása, ellenőrzött koordinátái, megerősített nevei és hovatartozásai voltak, egy olyan bizonyítékhalmaz, amely összességében a modern történelem egyik legjelentősebb titkára mutatott. Aztán a forrásai egymás után haltak meg. Azok az emberek, akik életük legveszélyesebb titkait bízták rá, fogytak az idejükből. A haditengerészet fedélzeti mérnöke, a hegygerincen álló férfi, aki mindezt egy telefonhívással kezdte 1998-ban, 2019-ben meghalt. Linda megkapta a hírt, és csendben hallgatta. Aztán a NORAD tisztje, a legfontosabb forrása, az a férfi, akinek egyetlen vallomása 2 évtized szétszórt beszámolóját kapcsolta össze egyetlen megdöbbentő képpé. 2022-ben hunyt el.
Mások meredeken hanyatlottak. Kórházi ágyak, hospice ellátás, halványuló emlékek. És Linda, aki most a 80-as éveiben járt, brutális tisztasággal megértett valamit. Ő lett az utolsó élő ember, aki mindezeket a tanúvallomásokat egyben tartotta, az utolsó szál, amely a tanukat a világgal összeköti. Ez a felismerés megváltoztatta őt. Nem csak motiválta, hanem meg is rémítette. Mert ha tovább vár, 25 évnyi nyomozás, egy tucat haldokló férfi életműve, akik az igazságot választották a hallgatás helyett, eltűnik, mintha mi sem történt volna. Egy 2023-as interjúban azt mondta: rájöttem, hogy ha nem mesélem el ezt a történetet teljes egészében, minden részlettel és minden forrással, amit felelősségteljesen meg tudok nevezni, akkor az elhal. Ezek az emberek megbíztak bennem. Felelősségem van azért, hogy a vallomásaik fennmaradjanak. 2023 végén elkezdte összeállítani az általa átfogó antarktiszi jelentésnek nevezett anyagot. Minden tanúvallomás, minden koordináta, minden művelet neve, minden bizonyíték, amelyet 25 évnyi nyomozás során gyűjtöttek össze. 2024 elején pedig részleteket tett közzé az earthfiles.com oldalon. Közzétette a tanúk által jelentett építmények vagy föld alatti hozzáférési pontok pontos koordinátáit, megosztotta a titkosítás alól feloldott magasugrási műveletek dokumentumait, amelyek szerkesztett részei a kutatóállomásokon messze túlmutató célokra utaltak. Anonimizált vallomásjegyzeteket mutatott be, amelyek kellő részletességgel tartalmazták a hitelességet a hitelesség megalapozásához. Összeállította a műhold képeket, amelyek mesterséges adatelfedést mutattak azokon a pontos területeken, amelyeket forrásai azonosítottak, és egyenesen vitatta ezt. Más nemzeteknek is vannak műholdaik. Független kutatóknak jégen áthatoló radarjaik vannak. A tudósok minden egyes nap ezen a kontinensen dolgoznak. Ha ezek a tanúvallomások igazak, akkor a bizonyítékok megvannak. Ő mondta meg a világnak, hol keresse őket. És most jön az a rész, ami miatt nem tudok aludni éjszaka. Minden érintett kormány válasza azonos volt. Teljes csend. Nincsenek tagadások, nincsenek helyreigazítások, nincsenek perek, nincsenek vádak, semmilyen hivatalos nyilatkozat, semmi. Olyan teljes csend, hogy szinte szándékosnak tűnt, mert az is volt. Gondolj csak bele, egy Emmy-díjas újságíró nyilvánosan azzal vádol több világkormányt, hogy 70 éven át titkolóztak az antarktiszi jég alatt feltárt ősi építményekkel és technológiával kapcsolatban. És egyetlen kormány sem szól egy szót sem, egyetlen tagadás sem történt, egyetlen sajtóközlemény sem nevezte fikciónak. Linda szerint ez a hallgatás a leghangosabb megerősítés, amit kaphatott. Ha hazudna, könnyű lenne hiteltelenné tenni. Egyetlen hivatalos nyilatkozattal véget vethetne ennek. De a nyomozásának megkezdése olyan döntést kényszerít, amelyet egyetlen kormány sem akar meghozni. Erősítsd meg, amit feltár, vagy magyarázd el, miért gyártja egymástól függetlenül ugyanazt a történetet több tucat hiteles katonai és tudományos személyzet. Így aztán hallgatnak, és a csend egyre hangosabb. Független kutatók ásni kezdtek, amatőr műholdelemzők megvizsgálták a koordinátáit, és rendellenességekről számoltak be. Tudósok kérelmeket nyújtottak be az általa azonosított területekről származó történelmi radaradatokra vonatkozóan. A legtöbb kérelmet elutasították, nemzetbiztonsági anyagként minősítették, egy állítólag békés tudományos kutatásnak szentelt kontinens geológiai adataira vonatkozóan. Egy korábbi antarktiszi állomás dolgozója nyilvánosan előállt Linda állításainak alátámasztására, kijelentve azt, amit bárki, aki hosszabb ideig dolgozott ezen a kontinensen, már tud. Vannak olyan területek, ahová nem mész, olyan kérdések, amelyeket nem teszel fel, és olyan titkos katonai műveletek, amelyeknek semmi köze a tudományhoz, amelyek a nyilvánosság által látott kutatási programok mellett zajlanak. A következmények, ha ennek akár csak egy töredéke is helytálló, megdöbbentőek. Több mint 12.0 évvel ezelőtt létezett egy olyan civilizáció, amely elég fejlett volt ahhoz, hogy városokat építsen. Évezredekkel Sumér előtt, Egyiptom előtt, minden olyan kultúra előtt, amelyet ősinek tartunk. Az emberi fejlődés nem az a lineáris történet, amelyet tanítottak nekünk. A tudás elveszett, és talán csendben, titokban éppen most nyerik vissza.
Linda jelenleg egy átfogó dokumentumfilmet készít, amely minden tanúvallomást teljes egészében bemutat. A teljes vizsgálatának másolatait, beleértve azoknak a forrásoknak a nevét is, akik posztumusz engedélyt adtak az azonosításra, több intézményi biztosítással is letétbe helyezte. Tehát az információ fennmarad, függetlenül attól, hogy mi történik vele. Egyszerűen fogalmazott, nem kérem senkitől, hogy higgyen nekem. Azt kérem, hogy nézzék meg a tanúvallomásokat. Ezek valódi emberek, valódi képesítésekkel, valódi tapasztalatokkal. És ha csak a fele is igaz annak, amit mondtak, akkor egy nagyon más világban élünk, mint amit tanítottak nekünk. Ezek a tanúk többnyire már eltűntek. De a vallomásaik dokumentáltak, beszámolóik megmaradtak. És Linda Moulton Howe 81 évesen betartotta az ígéretét mindegyiküknek, az igazat mondta. De itt a kérdés, amit nem tudok megválaszolni. És szerintem te sem tudod. Ha több kormány is több mint 70 éve tud az Antarktisz alatti építményekről, ha egy olyan civilizációtól szereztek technológiát, amely megelőzte a történelemkönyveinkben szereplő összes dolgot. Ha egy egész titkolózó apparátust építettek ki köré, miközben azt mondják nekünk, hogy a kontinens nem áll másból, mint jégből és pingvinekből, akkor mit rejtegetnek még? És mi történik, ha már nem tudják tovább rejtegetni? Ha idáig eljutottál, akkor már tudod, hogy ez a csatorna nem fordítja el a tekintetét a fontos történetekről. Iratkozz fel, oszd meg ezt valakivel, akinek látnia kell.